Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Gondoltatok már bele abba, hogy miért pont ott van a városotok, ahol? Vagy hogy miért pont úgy néz ki a környék, ahol laktok? Na, ma pont ezekről a láthatatlan, de mégis brutálisan erős szálakról fogunk beszélni, amik a mindennapjainkat és a közösségeinket formálják. Vágjunk is bele! Rögtön egy nagyon erős gondolattal kezdünk, ami a forrásanyagunkból származik. És ez tökéletesen összefoglalja, miért is vagyunk ma itt. A társadalomföldrajz ugyanis pont ezt a tudást adja a kezünkbe, megérteni a világunk működését, hogy aztán jobb döntéseket tudjunk hozni, akár a saját életünkben, akár közösségi szinten. Oké, először is tegyük tisztába a dolgokat. Az első részben megnézzük, hogy mi a fene is az a társadalomföldrajz, és hol a helye a nagy tudományos palettán. Szóval mit is akar ez a fogalom? Képzeljétek el a földrajzot, mint egy nagy fát, aminek két fő ága van. Az egyik a természetföldrajz, ez foglalkozik a hegyekkel, folyókkal, az éghajlattal, szóval mindennel, ami a fizikai világunk. De minket ma a másik ág érdekel, a társadalomföldrajz. Ez rólunk szól, emberekről, arról, hogyan élünk, mozgunk, és hogyan hozzuk létre a saját világunkat a föld felszínjén. Itt a legfontosabb szó, amit meg kell jegyezni, stratégiai tudomány. És hogy ez mit jelent? Azt, hogy a társadalomföldrajz nem csak arról szól, hogy adatokat és térképeket gyűjtögetünk. Nem, ez egy gyakorlati eszköz, egyfajta látásmód, ami segít megérteni az ok-okozati összefüggéseket, és ezáltal segít jobban tervezni a jövőnket. Rendben. Most, hogy tudjuk, mivel állunk szemben, ugorjunk vissza egy kicsit az időben, nézzünk meg egy óriási vitát, ami alapjaiban határozta meg ezt a tudományt. Ez egy igazi eszmék csatája volt. Szóval a nagy kérdés a következő volt. A környezetünk bábjai vagyunk csupán, vagy mi magunk alakítjuk a sorsunkat? Két nagy iskola feszült egymásnak. A determinizmus és a possibilizmus. Nézzük, mit mondtak. A deterministák oldala azt mondta, hogy minden el van döntve. Ahol hegyek vannak, ott hegyi emberek élnek egy bizonyos módon. Ahol sivatag, ott megint másképp. Szerintük a fizikai környezet, az éghajlat, a domborzat egyértelműen kijelöli egy társadalom fejlődésének útját, és ezen nem nagyon lehet változtatni. És itt van egy nagyon komoly és sötét pont, amiről beszélnünk kell, ahogy a forrásunk is kiemeli. Friedrich Ratzel elméleteit, különösen az élettér koncepcióját később kiforgatták és felhasználták a náci ideológia igazolására. Ez egy kőkemény példa arra, hogy egy tudományos elméletnek milyen súlyos, valós következményei lehetnek a való világban. Na de jött a másik tábor, a possibilisták, és azt mondták, álljunk csak meg. A természet nem diktál, hanem lehetőségeket kínál. Olyan, mintha kártyákat osztana. De hogy mi mit kezdünk azokkal a lapokkal, a kultúránkkal, a technológiánkkal, a döntéseinkkel, az már teljes mértékben rajtunk múlik. Az emberi kreativitás is választása döntő. Oké, a történelmi vitán túl vagyunk. De hogyan nézzük ezt az egészet ma? Lépjünk is tovább egy modernebb keretrendszerhez, ami segít megérteni, milyen komplex erők is hatnak ránk valójában. Ismerjétek meg a tetraéder modellt! Ne ijedjetek meg a névtől, a koncepció zseniálisan egyszerű és nagyszerű. Képzeljétek el, mint egy piramist vagy egy gyémántot, aminek minden csúcsa össze van kötve a többivel. Ez a modell segít megérteni, hogy minden mindennel összefügg. Nézzük a 4 csúcsot. Ott van a gazdasági szféra, a munka, a pénz, a piac. Aztán a társadalmi szféra, vagyis mi magunk, az emberek, a kultúránk, a kapcsolataink. A harmadik a műszaki szféra, ide tartozik az összes infrastruktúra, az utak, az internet, az épületek. És persze a negyedik, az alap, a természeti szféra, a környezetünk. És a modell igazi üzenete, ahogy a forrásunk is zseniálisan megfogalmazza, és mindez összhangban van. Ez a lényeg. Nem lehet csak az egyiket fejleszteni a többi rovására. Ha belenyúlsz a gazdaságba, az hatni fog a társadalomra és a környezetre is. A rendszer csak akkor működik jól, ha ez a 4 szféra egyensúlyban van. Elég volt az elméletekből, igaz? Nézzünk meg egy konkrét húsvér példát. Lássuk, hogyan működik mindez a gyakorlatban, amikor a földrajztudósok adatokkal kezdenek dolgozni. Itt jön képbe a népességföldrajz, ami a társadalomföldrajz egyik nagyon izgalmas ága. Ez az a terület, ahol az elméleteket lefordítják a számok nyelvére,
és megnézik, hogy a valóságban mi történik az emberekkel egy adott helyen. Vegyünk is egy konkrét esetet, amit a jegyzeteink is említenek. A páciensünk egy magyar település, Átány. Azt fogjuk kinyomozni, hogy mi történt a falu népességével egyetlen évtized alatt, 2010 és 2020 között. Tehát a kiindulási adatunk 2010-ből származik. Ebben az évben Átány lakossága 1566 fő volt. Oké, jegyezzük meg ezt a számot. Most pedig ugorjunk előre az időben 10 évet. 2020-ban a népességszám 1549 fő. Jól látszik, hogy csökkent. De ez a nyers adat önmagában még nem mond sokat. Hogyan tehetjük ezt a változást igazán értelmezhetővé? Először is nézzük a legegyszerűbb matekot, a kettő közötti különbséget. Ez 17. Tehát 10 év leforgása alatt 17 emberrel lett kevesebb lakója a falunak, ez az abszolút, vagyis nominális változás. Egy fontos tény, de ez még mindig csak a történet felszíne. És most jön az az adat, ami igazán beszédes. Ha ugyanezt a változást százalékban fejezzük ki, akkor -1,1%-ot kapunk. Na, ez a szám már mesél. Ezt már kontextusba lehet helyezni, össze lehet hasonlítani más falvakkal, a régióval, az országos átlagbal. Ez az egyetlen pici szám foglalja össze egy közösség lassú átalakulásának történetét. Láthattuk tehát, hogy a világunkat tényleg láthatatlan erők komplex hálózata szövi át. A nagy történelmi vitáktól egészen egy kisfalu népességének apró változásáig. Úgyhogy a záró kérdésem hozzátok a következő. Ha most kinéztek az ablakon, vagy csak gondoltok a saját lakóhelyetekre, ti milyen erőket láttok működésben? Milyen gazdasági, társadalmi vagy természeti tényezők formálják a ti környéketeket? Gondoljatok bele, a válaszok ott vannak körülöttünk, csak észre kell vennünk őket.